Itt Kinga, a Huncut Kinga. Nosika elnevezte így. Mert szerinte ő Huncut, vagyis csak azt akarja, hogy Huncut legyen. Hát Nosikának van egy ilyen fura szokása, hogy ha ír valamit valaki neki, akkor ő ebbe hangüzenettel válaszol. Igazi jó hangfelvételek. Kínos lesz, mert most ezt sok ember látja. De hát Nosika Huncut, jó? Szeretne huncutkodni lányokkal, szóval... A Huncut Kinga. Azt, hogy nem. Hát így nem leszünk jóban. Hát látod, ha nem vagy Huncut. Hát hogy fogunk így játszani a jövőbe? Most is mondtam volna, hogy gyere, de hát így. Hát így. Hát. És ez most jót jelent, vagy nem? Ez cuki volt, vagy mi? Szia, Huncut Kinga. Nem sok, még a múltkor vetkőztél, képed elmaradt. Ha. Hát nagy hiba. Hát mert nagy hiba, mert a Huncut Kinga az legyen Huncut. Mert nincs kedvem írni. De te is az kéne legyél. Múlt a nyár, és még mindig nem láttam azt a bikinit. Amit pótolnod, úgy érzem. Jaj, már nem kell a kifogás. Mindig a kifogás nyomot hallod. Hát jó van, akkor punciskodjál. Jó van, nem kell a kifogás, persze, itt hisztivel folyton, jó van. Jaj, most meg jön a dagat vagyok, nagy a seggem, kicsi a mellem, bla bla, tudom. Hippikus nő. Hát nem tudok véleményt mondani, mert baszták üldeni, szóval így bla bla. Csintő smiley, akkor nem kell dumálni. Flegma. Igen, ezt mondtam. A nagy lófasz, nem most is ezt csináltad. Nem megyek bele, mert tényleg az vagy. Meg mocskos is, hogy nem küldted a képet, szóval ja. El is köszönök, mert nem érdemled meg, hogy beszéljünk. Na, szia Kinga. Azért vagy punci, mert nem tartottad, amit megbeszéltünk. Bla bla. Fosós. És ez nem azt jelenti, hogy szar vagy, csak azt, hogy bla bla vagy. Szerintem ez egy nagyon-nagyon jó dolog volt. Tipikus nő. Tipikus nő. Bla bla. Nosika azt mondta egy 14 éves lánynak, hogy nem érdemli meg, hogy beszéljenek, mert nem küldött magáról bikinis képet. Györgyveres. Talán itt kezdődik. Nem tudom melyikkel kezdődik, de itt van. Egy bizonyos embernek kellene lenned ahhoz, hogy megmutassam azt az oldalamat, de mivel nem vagy, én nem mutatom meg. A cickót is láthat az ember. Illene. Szóval nem csak el kellene kezdeni az első lépéseket, vagy menekülsz? Haha, én nem mutatom meg azt az oldalamat. Sebes a lábam, inkább nem mutatom meg popi selfie. Kifogás az van, nem baj, jó, az úgy nem mutatja meg. Mert milyen vagy? Hát pedig kell csinálni néha. Persze kis huncutságokat, nem szexre gondoltam én sem. Akkor viszont nem menekülsz, ha huncutka vagy. Arra várhatsz, hogy megmutatom azt az oldalamat? Miért nem? És akkor itt tényleg az egy bizonyos embernek kellene lenned. Na hát, Nosika. Ez két külön lánytól volt amúgy az üzenet, csak így mondom, hogy ez a három, már nem Kingától van. Érdekfeszítő